szólom. Aha. Csak szólok, hogy már kezdődött. Jó. Na akkor mindenkit üdvözlök, ez itt a híradó, az esti reggeli, nagyon szép időnk van, híradó. És igazából híreim vannak. Első Gondoltuk. hírünk. Jaj, a papírom. Nem találom. Nem baj, most elvesztettem. Igazából James kópi volt nagyon. Tudjuk, hogy kópízod Jamest. Mindenki kópízza Jamest. Nyomst. Lák. Igazából. És első hírünk ugye gördeszkás emberke, egy úgynevezett Fodor Rajmi. Fodor Raymond meghalt ilyen gördeszka balesetben. Következő hírünk... Még kópízod Jamest? MC, nem. Következő hírünk... Itt Borda MC-ben. Mordály. Október 6-án, pénteken. Lesz, most idejön Dániel MC. Nem, hanem kürtös kalácsot fognak árulni Hol? ott a piac téren a kis bódénál. És az Tényleg? ahol ott van a plakát. Kürtös kalács? Ahol kürtös kalácsok. Az cool. És Most holnaptól? Most pénteken. Az Most fingottam. pénteken 4-től 7-ig. Ez a hírünk, ugye. Nagy És hír. hogyha nem hiszik el, akkor nyugodtan kimehetnek, és oda van Igen. a piac téren, itt a lángosos bódéban, nem tudom ki. De hogyha franciák, akkor, és hogyha tudnak magyarul, akkor jöhetnek ám ide. Ja. Ugye? Szóval most Ugye? Franciául az igen. Dudu. Most időjárás következik. Úgy? Máma, igazából nagyon szép időnk lesz. Ide kéne állod. Jelenleg 26 fok van, és igazából nagyon szép az időnk, és az éjszaka is nagyon jó lesz. Holnap egy kicsit azért egy olyan pár fokkal rosszabb lesz az idő, de ez nem zavar minket. Ugyanúgy lehet kockulni. Ugyanúgy elérhetők a wifi-k. Sziasztok! Ennyi volt, ugye? Ha tetszett a videó, lájkoljátok és iratkozzatok fel! Én voltam Lucky, azt kifelejtetted. Sziasztok! Én Lucky voltam! És ez itt a The Walking Dead. Oh, oh. Sziasztok! Én Lucky voltam! Remélem tetszett! Dobjatok le egy lájkot, hogyha tetszett. Sziasztok!